Szevasztok! Nem lesz könnyű ez a videó. Ugyanis számot kell adnom azzal kapcsolatban, hogy nem mondtam igazat nektek. Tavaly készítettem egy videót, amiben arról beszéltem, hogy a YouTube-ról befolyó reklámbevételeket majd Airsoft alkatrészekre, kiegészítőkre, Airsoftos dolgokra, kütyükre fogom költeni, és hogy majd ezekből a dolgokból videók lesznek, tesztek lesznek, hogy tartalmat gyártsak nektek. Hát, srácok, nem így lett. És akkor most biztos arra gondoltok, hogy jó, de hová lett a pénz? Hát, ja, igen. Ha érdekel benneteket, hogy hová lett a pénz, akkor ne menjetek sehová. Azonnal elmondom. Na hát így a transzparencia jegyében szerintem kezdjünk azzal, hogy elmondom nektek, mekkora volt az éves teljes reklámbevétele az Airsoft NT csatornának 2025-ben. Bár bevallom, és sokkal bizakodóbb voltam az elején, és így éves szinten én egy nagyobb összegre számítottam, de összesen az a pénz, amit megkaptam, tehát amit kiutalt nekem a Google, a YouTube, az 63.143 forint. Ez az az összeg, amit én alkatrészekre, kiegészítőkre terveztem elkölteni, de másképp alakult. Töredelmesen bevallom, az összeset az utolsó forintig eljótékonykodtam. Ha nem bánjátok, nagyon gyorsan elmondanám azt, hogy egyáltalán honnan jött ez az ötlet. Igazából egy kicsit adta magát, ugyanis az első kiutalás, ami a számlámra érkezett, az nem sokkal épp egy adománygyűjtő játék előtt érkezett meg, és valahogy így evidensnek éreztem, hogy ebből a könnyű pénzből akkor miért is ne vihetnék az adománygyűjtő játékra. És hát igazából ebből majdnem, hogy azt lehet mondani, hogy rendszert csináltam az elmúlt körülbelül egy évben. Nézzük akkor sorba, hogy hová lett a pénz, ez a 63.143 forint. Szóval, ahogy mondtam is, gyakorlatilag rögtön az első kiutalás után szembe jött az első ilyen adománygyűjtő játék, és így jutottunk el a Ragadozók jótékonysági adománygyűjtő játékára, ahol a Ragadozók és Safati Károlynak, egy airsoftos játékos társunknak gyűjtött. Károly sajnos egy súlyos balesetben kerekesszékbe kényszerült, és az egész sztori onnan indult, hogy ugye ő elkezdte árulni az airsoft felszerelését, hogy ezt a pénzt a kerekesszékének a fejlesztésére tudja költeni. Itt jöttek a képbe Atiék, illetve a Ragadozók, akik megszervezték ezt a játékot, hogy ezzel a pénzzel, ezzel az összeggel is tudják Károlyt segíteni. Én erre a játékra 10.000 forintot vittem el a YouTube-os bevételekből. A következő szintén a jótékonysági adománygyűjtő játék, amire elmentem, az a BLS Airsoft szervezésében megtartott játék volt Tiszakécskén. Ők az Olivia Szemefénye alapítványnak gyűjtöttek, erre a rendezvényre is 10.000 forintot vittem el a YouTube-os kiutalásokból. A harmadik ilyen adománygyűjtő játék az nem régiben került megrendezésre Kiskörén, Forradalom Maliban, azt hiszem ez volt a játék neve. Sajnos a játékra nem jutottam el, de írtam a szervezőknek, hogy szeretnék hozzájárulni a gyűjtéshez, vagy akár közvetlenül eljuttatnám az odaszánt összeget annak a srácnak, akinek gyűjtenek. Egyébként ők is egy bajba jutott airsoftos játékos társunknak, Lacinak szervezték ezt a játékot, aki egy autoimmun betegség miatt műtétek sorozatán esett át, és hát nyilván ez megterheli a kasszájukat, úgyhogy bár a játékra ugye, ahogy mondtam, nem jutottam el, de Lacihoz eljutottam a 10.000 forintot, amit szintén ezekből a YouTube-os bevételekből fedeztem. A jótékonysági játékokon kívül igyekeztem a többi pénzt is kb. Az Airsoftra fordítani. Az egyik ilyen ráfordítás az a doctech.hu támogatása volt, szintén 10.000 forinttal.
Itt Kelet-Magyarországon, akik nézik a csatornát, és kelet-magyarországiak nyilván tudják, akik nem kelet-magyarországiak, azoknak elmondom. Tehát nálunk itt a doctech.hu igazából így a airsoft szervezéseknek az alfája és omegája. Non-profit oldalról beszélünk, a támogatása teljesen opcionális. Egyébként is rendszeresen támogatom a doctech-et, így ezt most megfejeltem még 10 000 forinttal a YouTube-os reklámbevételekből. Aztán számomra az egyik legkedvesebb, ha lehet ilyet mondani, jótékonyság, a Kinder Commando. Beszéltem Ottóval, és megkérdeztem, hogy nem tud esetleg egy olyan aktív játékost, olyan aktív Kinder Commandós játékost, aki tényleg rendszeresen jár játékokra, és nem tudom, tervez valamit vásárolni, vágyik valamire, úgyhogy ebben köszönettel tartozok Ottónak, meg nyilván rajta keresztül a Civis Airsoftnak, hogy segített itt kiválasztani egy embert a sokból. Csanád lett a nyertes, aki egy Lancer Tactical replikát szeretett volna vásárolni, és akkor ezt a replikát sikerült így 10 000 forinttal olcsóbban beszereznie. Ugyanis szintén megint csak a YouTube-os reklámbevételekből egy 10-est én dobtam be az ő replikájába. Ez így eddig 50 000 forint, és maradt 13 143 forint, amivel nem tudtam hirtelen mihez kezdeni, és nem is akartam lekerekíteni, hogy megint 10 000 forintot valahova odaadok, és akkor mi történik azzal a 3 000 forinttal. Mindenképpen az utolsó forintig felszerettem volna használni ezt az összeget. Úgyhogy a 13 143 forintot egy az egyben elutaltam a Heimpál Gyermekkórház alapítványának, Heimpál Gyermekkórház Fejlesztésért alapítványnak, lehet, hogy így van helyesen, és így kapjuk meg a 2025-ben megtermelt 63 143 forintot. Ide lett a pénz, nem vettem belőle egy szem BB-t sem, sajnálom. Sajnálom, hogy nem lett ebből tartalom, vagyis mert most végül is van, de nem ezt beszéltük meg. Mégis úgy érzem, hogy így jobb helyen van a pénz. Köszönettel tartozom igazából nektek is, hiszen ha nem néznétek a videókat, nem néznétek a csatornát, akkor nem lett volna pénz, amit eljótékonykodhatok, úgyhogy nektek is jár a taps. Amit fontos viszont megemlíteni, és ez nagyon fontos, mielőtt bárki félreérteni. Itt nem arra kell gondolni, hogy akkor most NT elment jótékonysági játékokra játszani a YouTube-os pénzekből, hú de jó neki, mert ingyen ment. Nem. Én elvittem a jótékonysági játékokra a saját adományomat, és azt fejeltem meg a 10 000 forintokkal. Korábban is jártam jótékonysági játékokra, többször voltam például a keleti blokk szervezésében megszervezett adománygyűjtő játékokon. Láthattatok is videót, egyébként van is a csatornán. A leukémiás gyermekekért alapítványnak gyűjtöttek, oda is nyilván a saját pénzemből mentem. Tehát most is ezekre a játékokra a saját pénzemet is elvittem, és azt fejeltem meg a YouTube-os adományokkal. Csak mielőtt valaki félreértené, és azt gondolná, hogy én a YouTube-os pénzekből játékokra jártam. Nem. Van egy gondolat a fejemben, sajnos tapasztalatból, amit szeretnék így megosztani a jótékonysági játékokkal kapcsolatban. Egyrészt örülök neki, fantasztikus, hogy vannak ilyen jótékonysági játékok, hogy ennyire össze tud fogni a közösség, szerintem ez rendkívül fontos. Zárójelben jegyzem meg, bárcsak soha nem lenne rá szükség, de sajnos van, és szerencsére vannak ilyen játékok. Viszont jótékonykodni, adakozni mindenki nyilván a saját pénztárcájához mérten tud, tehát nem lehet azt mondani, nem lehet elvárni valakitől, hogy már pedig ő X összeget adakozzon, vagy adományozzon, vagy jótékonykodjon el. Viszont én arra kérlek benneteket, arra kérek mindenkit, aki elmegy egy ilyen adománygyűjtő játékra. Ezek becsületkasszás játékok. Egy sima bármilyen játékra is ott hagysz 5000 forintot, vagy 6-ot, vagy mit tudom én mennyit, meg van rajtad 100 000 forintnyi gír, vagy 200, szóval ne éljetek vissza az adománygyűjtő játékokkal, légy szíves. Ha kimentek, akkor menjetek ki, hogyha legalább egy random tangli játékárát be tudjátok dobni az adománygyűjtőbe, mert szörnyen visszás ilyet látni, hogy valaki visszaél ezzel, mondjuk így. Hát ennyi most ez a videó, srácok. Tudom, ez most nem volt annyira airsoftos tartalom, de
Mivel a tavalyi videóban megígértem, hogy beszámolok nektek a YouTube-os reklámbevételek sorsáról, mindenképp meg akartam csinálni ezt a videót. Hát ja, ez lett a reklámbevételeknek a sorsa, és talán joggal felmerül bennetek a gondolatkérdés, hogy jó, de mi lesz a jövőben? Ugyanez lesz a jövőben, szeretném folytatni ezt, tehát a YouTube-tól érkező reklámbevételeket úgymond továbbra is szeretném jótékony célra fordítani, úgyhogy ha támogatni akarjátok ezt az ügyet, akkor nézzitek a videókat. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, kérdésed, hozzáfűzni valód van esetleg, akkor azt írd meg a komment szekcióban. Ha pedig szeretnél még hasonló, illetve hát sokkal inkább Airsoftos videókat látni, akkor ne felejts el feliratkozni a csatornára. Találkozzunk a pályán, találkozzunk a jótékonysági játékokon. Szevasztok!